Well, this isn't a beautiful day to worship the Lord. Ma egy gyönyörű nap van újra, amikor dicsérhetjük Isten. I've been thankful that we haven't had a real hot summer yet. Eddig nem volt ez a nyár olyan meleg, mint szokott lenni. Hopefully it'll stay that way. Reméljük, így van. Today I'm a substitute preacher. Ma én tulajdonképpen helyettesítek valamit. And I saw a joke this week about a congregation that had a substitute pastor. Szeretnék elmondani egy viccet valakiről, aki helyettesített valahol. And as the sermon was starting, the people were whispering to each other, "Sing the wrong hymn." És amikor elkezdtek énekelni a gyülekezet, a congregation, Yeah. akkor kiderült, hogy nem jó éneket énekeltek. So today I brought a stick just to keep you warm. Hoztam egy bot. Not really. We have a substitute for Moses this morning, and she's going to be Moses for you. Mózesnek is volt egy segítője, és nekem is lesz egy segítő. But the sermon I'm talking about this morning is the second sermon of a series from a sermon Matthew says I preached in November 2016. Novemberben beszéltem már egy kicsit arról a témáról, amit most folytatni fogok. So I don't expect you to remember all of it. Nem várom azt, hogy mindannyian nem. But it was about Benaniah and a lion killing a lion in a pit on a snowy day. Benaiahról szólt a történet, aki óriás külön volt egy havas napon. And I started with a video of Maasai warriors taking meat from egy videót lions. vetítettem föl egy Maasai harcosról, aki éppen egy oroszlánt készült megölni. The thing with that sermon was that everyday things happen to us. A téma az volt akkor, hogy everyday things happen to us. Minden nap történhet velünk valami. Some good, some bad. Van, amikor jó, van, amikor rossz. We have opportunities that come our way that don't seem like an opportunity. Lehetséges az, hogy az a lehetőség, ami jön velünk szemben, nem valami olyasmi, ami tényleg egy jó lehetőségként élünk meg. Some of them might be terrible, like being faced with a lion. Vannak közöttünk néhányan, akik nagyon megörülnének, hogy oroszlánnal találkoznának. And today I want to talk about the fact that those opportunities do come our way. Ma arról fogok beszélni, hogy ezek a lehetőségek igenis eljönnek az életünkben. And if we're going to take advantage of those opportunities, we must enlarge our vision. És amikor ilyen lehetőségeket kapunk, akkor tulajdonképpen Isten azt szeretné, hogy a látásmódunkat kiszélesítsük. God asked Moses, "What is in your hand?" Isten azt kérdezte Mózestől, hogy mi van a kezedben? And Moses said, "A rod." Egy bot? And she could keep me alive. And all of us have something in our hands. Tulajdonképpen mindannyiunknak van valami a kezünkben. We have abilities and gifts that God has given to us. Különféle lehetőségeket és képességeket kaptunk Istentől. And we have to take advantage of those, let God use those gifts, is a better way of saying that. Azért kapjuk ezeket a készségeket, képességeket, hogy Isten fel tudja használni rajtunk keresztül, és valami előszülessen bennünk. But can God be explained or understood? Egyáltalán meg lehet érteni Istent, vagy meg lehet magyarázni, hogy ő kicsoda. We were just reading about Moses and talking about Moses. Beszéltünk eddig Mózesről. And God chose a person who in man's eyes may have not seemed like a leader. És elképzelhető, hogy ahogy a Mózest Isten kiválasztotta, mi ma nem őt választanánk vezetőnek. He was running from the law. He was a felon. Egy bűnöző volt, és a törvény elől menekült. And he struggled with his speech. Beszédhibás volt. But God saw something different. De Isten egészen máshogy látta őt. He saw a man of faith. Úgy nézte őt, mint a hitemberét. He also, because Moses had been trained in Pharaoh's court, saw a man who was highly educated and a trained fighter. Mivel Mózes a fáraó udvarában nőtt föl, Isten úgy tekintett rá, mint aki egy magas szintű műveltséget szerzett ott, és tapasztalt harcos lett. And this story starts in Exodus chapter 3. A történet a 1 Mózes 3-ban kezdődik. And Moses, as we read, was on a mountain and saw the burning bush. Éppen ott vannak a hegyen, és Mózes oda megy az égő bokorhoz.
He had been working as a shepherd for 40 years. 40 éven keresztül volt pásztor. He maybe had on a sheepskin vest. Az is lehet, hogy egy báránybőr bekecse volt. He maybe had been out in the fields for a long time. Hosszú időt töltött ki a szabadban. Maybe he was a little bit smelly. Lehet, hogy kicsit büdös volt a ruhája. He's not a man that we would necessarily look at and say, wow, I want him as my pastor, as my leader. Nem biztos, hogy pont arra mondanánk, hogy ő az az ember, aki ő lesz az én pásztorom, és ő az én vezetőm. But God saw his potential. De Isten látta benne a lehetőséget. And that's what I want you to think about this morning. Every one of us have potential with God. És erről szeretnék nektek ma beszélni, hogy Isten mindenkiben lehetőséget lát. Nagy lehetőséget. And as we mentioned in chapter 4, it starts with, Moses had been, in chapter 3, Moses was struggling with God on whether he would listen to God's voice. Mózes ott állt Isten előtt, és viaskodott vele, hogy hallgasson el a szavára. And then in chapter 4, Moses starts with, what if they don't believe me or understand me? És a negyedik verstől, a negyedik fejezetben arról olvashatunk, hogy azt mondja Istennek, de mi lesz, ha nem hisznek bennem, és nem hisznek, nem fognak rám hallgatni. He was lacking in confidence. Nem volt önbizalma. And verse 2, what does God say to him? És Isten mit mondott neki? Erről olvashatunk a második versben. He said, what is in your hand? Mi van a kezedben? And then God said, throw your stick on the ground. És Isten azt mondja neki, dobd le a botot. And it became a huge hissing cobra. Óriási, sziszegő, óriás kígyó lett a botból. Well, that's my version. Ezt én gondolom. And it says there that Moses ran from this snake. So it was a scary snake. Hogy Mózes elmenekült a kígyótól, valószínűleg nagyon ijesztő lehetett. And then God said, pick it up by the tail. És akkor Isten azt mondta neki, most fogd meg a farkát. Now, I don't know if you've ever tried that. Nem hiszem, hogy sokan megpróbáltuk már ezt. I've never tried it. Én sohasem próbáltam még. But I know that it can be done. De ezek szerint meg lehet tenni. I've watched videos of it happening. Láttam videókat erről. But generally that snake doesn't want you touching his tail. De általában a kígyók nem szeretik, hogyha megfogod a farkukat. So Moses was being asked to do the impossible in his mind. Mózestől Isten azt kérte, hogy tegye meg a lehetetlent. And he was scared. És nagyon meg volt ijedve. But did God get angry with Moses? Isten megharagudott ezért Mózesre? No. Nem. He just said, pick him up. Hanem azt mondta, fogd meg. And so Moses snuck back and picked up the snake by the tail. And amazingly, it turned back into a rod in his hand. The snake turned back. Oh, you already said that? Yes. Okay. Here, you do it. Sorry. But on that day, Moses saw, for maybe the first time in his life, the power of God. Mózes valószínűleg életének ez volt az első pillanata, amikor Isten hatalmát közvetlen közelről láthatta. That day he saw God do something impossible. És láthatta Isten, hogy megteszi a lehetetlen. And he experienced God using him. És azt tapasztalta, hogy Isten őt használta föl. A simple shepherd. Egy egyszerű pásztorember. Who wasn't ready for the responsibility God was asking for. Aki egyáltalán nem volt arra készen, hogy felvegye azt a felelősséget, amit Isten rá akar bízni. I think what we need to think of this morning is God doesn't see things the same way we do. Ma arról fogunk beszélni, hogy Isten egyáltalán nem úgy látja a dolgokat, ahogyan mi látjuk. And if we are going to accomplish great things for God, és ha mi nagy dolgokat szeretnénk tenni Istenért, we need to change our way of thinking. Akkor az a fontos, hogy a gondolkozásunkat változtassuk meg erről. And maybe like Moses, we need a fresh vision of the power of God. És lehet, hogy arra van szükségünk, hogy Isten friss hatalmáról legyen egy képünk. That all that God needs is an instrument.
Hiszen Istennek valójában egy eszközre van szüksége. He turned a stick into a snake. Hiszen átváltoztatta a botot kígyóvá. And later, that was used several other times by Moses and God. Sokszor történt ilyesmi Mózes és Isten között. And Moses became a great leader. És a Mózes a végén egy nagy vezetővé változott. Because God knew what he was doing. Mert Isten tudta, hogy ő mit tesz. And when God asks something of us, he knows what he is doing. És erre kell gondolnunk, hogy Isten nagyon is jól tudja, hogy mit tesz. And maybe we need to begin praying, what special task, God, what special task do you have for me? Elkezdhetünk imádkozni azért, hogy Isten milyen speciális, különleges feladatot akar ránk bízni. But that's going to take enlarging our vision. De ez arról van szó, hogy tágítsuk ki a gondolkodásunk határait. And in other words, we need to stop thinking like Moses was thinking in the first part of chapter 4. Hiszen valószínűleg úgy gondolkozunk, ahogy Mózes gondolkozott a fejezet elején. Stop thinking that I can't do it. Abba kell hagynunk azt a fajta gondolkodást, hogy én ezt nem tudom. Or all the reasons God can't use us. Vagy mik azok az akadályok, ami miatt ez lehetetlen. And it is okay if you are scared. És teljesen rendben vagy, minden rendben van akkor, hogyha Isten tőled kér valamit, és halálra rémülsz. I'm confident that the people that you know and admire as men of God have times that they're scared as well. Én beszélhetek arról, hogy Isten sok nagy emberét láttam, akik voltak, amikor nagyon féltek. And what I'm talking about this morning is not doing things. God will not ask us to do something we hate doing. Ez nem azt jelenti, hogy Isten azt kéri tőlünk, hogy csináljunk valami olyat, amit gyűlölünk. He's asking us, when he calls us to, or asks us to do something, he's asking us to do something we are capable of doing. Hanem Isten valami olyasmit kér tőlünk, amire tulajdonképpen képesek vagyunk. And something that we likely will discover we love doing. És azt szeretném, hogy egy idő után ezt szeressük csinálni. And we just need to take that first step. De nekünk kell megtenni az első lépést. Kind of like a child, a baby, when they're learning to walk. Ugyanúgy, mint ahogy egy kisbaba elkezd egy idő után járni, és tanulnia kell. They take one or two steps and then they fall. Egy-két lépést tesznek, aztán letottyanak a földre. But they keep getting up and trying again. De újra felállnak, és újra kezdik. And I think that happened with Moses. There was times that he failed. Igen, volt idő, mikor Mózes hibázott. And then the second we need to understand is that God does understand us. És a második legfontosabb dolog az, hogy megértsük azt, hogy Isten tudja ezt. He knows your fears. Tudja, hogy félsz. He knows your pain. Tudja, hogyha fájdalmad van, fizikailag vagy lelkileg. He knows your past. Ismeri a múltadat. But he has a plan for your future. De van terve a jövődre. He understands what we are capable of. És ő tudja, hogy mi az, amire képesek vagyunk. I think you've probably heard me say this before, but all of the great men of the Bible were scared to do what God asked them to do. És valószínűleg hallottátok már ezt, de Isten nagy emberei egy csomó olyan dolgot csináltak, amire azt gondolták, hogy nem lesznek képesek. And the third thing we need to realize is that God is going to ask you to use the skills that you already have. A harmadik dolog pedig az, hogy Isten azt akarja, hogy használd a képességeidet és készségeidet, ami már benned van. He's going to ask, what is in your hand? Azt kérdezi, mi van a kezedben? And put it to use. És akkor használd. I've had a little training in coaching. Részt vettem vezetői képzéseken. And in coaching, we're taught that our clients already have the resources within themselves. The answers are within themselves. Ahol azt tanították, hogy azokat, akiket képeznek, azoknak tulajdonképpen már ott van a képesség, lehetőség az életükben. We just have to help them find. És tulajdonképpen ők abban segítenek nekik, hogy meg tudják találni ezt magukban. And God knows that we already have the answers within us and the abilities within us. És Isten nagyon jól tudja, hogy van, amilyen képességet kapunk, és vannak, amik bennünk vannak már. So, what is in your hand? Szóval, mi van a kezedben? What do you have that God can use? Mi az, amit Isten tud használni az életedben már most? Remember the story of the little boy in the New Testament with his lunch? The
5 loaves and the 2 fishes? Emlékeztek arra a történetre, ahol egy kisfiú 5 kenyérrel és 2 hallal érkezett. That day he offered just his lunch. Csak odaadta az ennivalóját Jézusnak. And God did a great thing. És Isten nagyon nagy dolgot tett rajta keresztül. The fourth thing we need to realize is God is never going to desert us. A negyedik dolog, amit meg kell tanulnunk, hogy Isten soha nem hagy cserben bennünket. I think throughout all of the plagues, God was reassuring Moses that I am with you and I will accomplish what I want to accomplish. Azt kell megértenünk, hogy Mózes újra és újra megerősítette Isten, hogy veled vagyok, és ki foglak teljesíteni. Be fogod tudni teljesíteni, amit kértem tőle. In Romans 8:26 it says, in the same way, the Spirit also helps our weakness, for we do not know how to pray as we should, but the Spirit himself intercedes for us with groanings too deep for words. Róma 8:26-ban azt olvashatjuk, ugyanezen a módon a lélek és a segítségünkre siet, hiszen még azt sem tudjuk, hogy hogyan imádkozzunk, de a lélek maga közben jár, amikor sóhajtozunk, könyörgünk hozzá. Before you awoke this morning, the Holy Spirit was interceding for you. Mielőtt idejöttél, a Szentlélek már könyörgött érted, közben járt érted. And long after you go to bed tonight, the Holy Spirit will be És interceding for mikor you. már régen alszol az ágyadban, a Szentlélek még mindig közben jár érted. That ought to help us in our waking up and going to sleep. Ez kellene, hogy befolyásolja a gondolkodásunkat, amikor lefekszünk, vagy felkelünk. But it also should give us courage. De ugyanígy bátorságot is jelentett ez a számunkra. Maybe even as courageous as Benaiah as he was chasing the lion. Lehet, hogy olyan bátrak leszünk, mint ez a Benaiah nevű harcos, aki oroszlán kelkedett. We read from Psalms where it says, give ear to my words, O Lord, and consider my groaning. Azt olvashatjuk az 5. Zsoltár első versében, örökkévaló, hallgass meg, kérlek, értsd meg gondolataimat, hallgass meg kiáltásomat, királyom, Istenem, mert hozzád imádkozom. God hears your low frequency distress signals. Isten hallja azokat a halk, alacsony frekvenciájú segélykiáltásokat, amiket oda küldesz felé. Those cries from your heart. A szíved kiáltását, könyörgését. Those words you whisper to him in your mind. Azokat a szavakat, amiket sóhajtozol hozzá. And maybe even those fears you voice internally. És amikor ezeket a hangokat kiadod magadból, God is never going to desert you. Isten soha nem fog elhagyni téged és otthagyni. Never going to desert you. Valóban soha nem fog cserben hagyni. A while back, Heather and I were reading through the book of Job in our morning devotions. Heatherrel, a feleségemmel, amikor együtt olvasunk reggel Bibliát, akkor a Jobb történetét olvassuk most. And as we're reading, some of those chapters were not very inspiring. Jobb történeteik egyes fejezetei nem valami olyanok, amik annyira lelkesítőek. But one thing I kept hearing De throughout egy that book valamit megértettem abból, amikor ezt olvastuk, is that when you are in the worst situation in your life, you don't have to understand. akkor, amikor az életed egyik legelkeserítőbb szakaszában vagy, egy valamit nem szabad elfelejteni. Don't worry, God is still there. Isten ott van most is. And there may be times where you may think God is a million kilometers away. És lehet, hogy azt gondolod a szívedben, hogy Isten sok millió kilométer távolságra van tőled. But he's not. De ez nem így van. He is there, interceding for you. Ott van, jelen van az életedben, és könyörög érted, közben jár érted. Now, the second thing I want us to think about this morning is that fear is something we learn. A második gondolat, amiről szeretnék nektek beszélni, az a félelem. In that sermon from 2 years ago, I talked about this a bit. And that we are afraid of two things. We are born with two fears. Kétfajta félelemmel jövünk a világra. The fear of loud noises. Az egyik a hangos, az erős zajoktól való félelem, And the fear of heights. és a magasságtól való félelem. And the rest we have learned. És az összes többi félelmet úgy tanuljuk meg az életünk folyamán. Your mom might say to you, "Don't touch that, it's hot." Anyád azt mondja, ne nyújj hozzá, forró. So we learn that fire will hurt us. Akkor megtanuljuk, hogy a tűz az meleg. Or we're taught, don't run, watch, look before you cross the road.
Ne menj át az úton, csak úgy, hogy körülnézel. And over time, we learn to fear more and more. És idővel egyre több és több dologtól félünk. When, I don't know, maybe Hungarian children don't do this, but Lehet, hogy a magyar gyerekek nem ezt csinálják. but little boys are known for wanting to be superheroes. De a kisfiúk többsége szuperhős akar lenni. When I was young, it was a Superman cape. Akkor volt nekem egy szuperhős kép, felszerelésem és sapkám. And little boys, I never had one, but my friends would run around with these capes on, acting like Superman. És nekem nem volt, de a barátaimnak volt egy ilyen Superman köpönyegük. My favorite toy was a gun and a cowboy hat. Én nekem az volt a kedvenc játékom, hogy volt egy pisztolytáskám, és pisztoly volt benne egy And my friend and I would spend hours playing cowboys and Indians. Órákon keresztül játszottunk a barátaimmal, kóbolyosat és indiánosat. That may be frowned upon these days, but it was okay when I was a kid. Ez lehet, hogy ma egy rasszista, fajgyűlölő gondolat, de abban az időben ez nem volt az. Maybe for your girls it was dressed up like princesses and having tea parties. A kislányok pedig hercegnőnek vagy királynőnek öltöztek. But when did you put away your superhero cape? De mikor tetted félre ezt a szuperhős kalapot? See, within us, there's capabilities to do great things. Hiszen ott van bennünk továbbra is a sok minden különleges dologra való képesség. But there comes a time in our life when we fold up our dreams. De van az életünkben egy időszak, amikor egyszer csak összecsukjuk az álmainkat. And we say, I can't do it. És azt mondjuk, nem tudom megcsinálni. I'm not capable. Nem vagyok rá képes. God can't use me. Isten nem tud engem használni. I don't have any talents. Nincsen semmilyen különleges tehetségem. God doesn't see us that way. God doesn't see us that way. Nem, Isten nem így néz rám. In God's eyes, you are a superhero. De Isten úgy néz rám, igen, szuperhős vagy. You are capable of great things. Különleges dologra vagy képes. Oh, there's some that have more talents than others. Some would have more gifts than others. Természetesen mindannyian különbözők vagyunk abban, hogy milyen készségek és tehetségeket kaptunk. But all of us have something we can do for God. De mindannyian tudunk valamit tenni Istenért. And I think down within inside of us, all of us have this longing to do something great for God. És az az igazság, hogy a szívünknél ott van egy ilyen sóhajtás, hogy valami őrült jó dolgot csináljunk Istenért. And when we read about men like Benaniah, we think, oh, I wish I could do that. És amikor Benája történetét olvassuk az oroszlánőzésről, akkor azt olvassuk. Azt gondoljuk, igen, én is szeretnék valamilyet csinálni. Maybe not kill a lion, Na jó, nem egy oroszlán, but doing great deeds for God. de nagy dolgokat szívesen csinálnék Istennek. So what is stopping you? Mi akadályoz meg ebben bennünket? Maybe it's the fear of looking foolish. Talán az a félelem, hogy bolondnak fognak minket nézni. That's something we learn. Ez egy tanult félelem, That people will make fun of us. hogy az emberek majd kinevetnek minket. And yes, that happens. Igen, ez megtörténik tényleg. That's probably happened to every one of us here. Mindannyiunkkal megtörténik ez az életünk folyamán. But we have to get past that. De ezen túl kell jutnunk. Because every person who has done something great for God has appeared crazy. Mert mindenki, aki Istenét tesz valami nagyot, azt időnként bolondnak nézik. There's probably somebody saying, what's he doing? Valaki azt fogja mondani az emberek közül, mit csinál ez? What is she doing? Mi ez? She can't do that. Tehát nem tudja ezt csinálni, egyáltalán nem tudja ezt megtenni. We've never done that before here. Senki nem tett még ilyet. Our church doesn't do things like that. A mi gyülekezetünk soha nem akar. I'm sure that wasn't ever said here. Természetesen nem erről a gyülekezetről van szó. You see, God has something great for you. De Isten valami nagyot tartogat a számodra. Don't fold up your Superman cape. Ne hajtsd össze a szuperhős sapkádat. You see, Moses looked foolish building an ark in the desert. Ne felejtsd el, hogy Mózest teljesen bolondnak tartották, amikor a sivatagban hajót kezdett építeni. Sarah looked foolish buying maternity clothes at 90. Sára teljesen hülyének tartották, azért mert 60 vagy 90 éves korában terhes ruhákat kezdett vásárolni magának.
The Israelites, those foolish, marching around Jericho with trumpets. Az izraeliek Jerikó körül trombitákkal mentek körbe és körbe, és fújták a trombitát. David looked foolish attacking a giant with a slingshot. Dávidot is balomnak nézték, hiszen egy paritjával akart menni egy óriással szemben. So yes, you may seem foolish to somebody. Lehet, hogy balomnak vagy hülyének fognak tartani. Néhányan. But we have to dispel the fear and just go ahead and do it. De tegyük félre a félelmünket, és kezdjünk neki, induljunk el. Seize the opportunities now. Ragad meg a lehetőséget most. Here are 7 skills you need to be a great lion hunter. Hogyha szeretnél egy nagy oroszlán gyilkos, oroszlán ölő lenni, akkor 7 féle képesség szükséges hozzá. Start by trying to comprehend the infinity of God. Próbáld meg megérteni Isten végtelen képességét, bármire hajlandó és bármire képes. God is greater than we can comprehend. Isten sokkal nagyobb, mint ahogy azt mi el tudjuk képzelni. But we can get a grasp of how infinite God's power and abilities are. De el sem tudjuk képzelni, hogy Isten korlátlanul mindenre képes. And then we have to face our fears. És szembe kell néznünk a félelmeinkkel. And face them. Then we have to, number 3, quit playing it safe. A harmadik dolog az, hogy nem mutasd azt, hogy minden rendben van, és minden teljesen biztonságos. I'm sure there's nobody here that has ever played it safe. Nem igaz, hogy bármikor tudjuk, hogy mit fog történni, és mi biztonságos. And said, I can't do that because I haven't done this, or I don't have that. Ó, hát nem tettem még ilyet, ez nem lesz jó, nem fog ez menni. Lion chasers put away their fears. Az oroszlán üldözők félreteszik a félelmeiket. They don't play it safe. Nem azt játsszák, hogy minden rendben van, minden biztonságos. They jump into a pit unprepared. És az oroszlán ölő beugrott egy lukba, de nem volt arra kész, de ott volt az oroszlán. And I'm not saying do things totally unprepared all the time. És nem ezt mondom ezzel, hogy mindenféle készülődés nélkül belevág dolgokba. I'm learning more and more that I need to be more prepared. Azért én az évek során azt tanultam, hogy egyre jobban föl kell készülnöm. Because I failed a few times because I wasn't prepared. Mert többször tévesztettem, hibákat követtem el, amikor nem voltam fölkészülve. But there comes a point when we need to just do it. De eljön az a pont, ahol el kell kezdenünk azt, amit Isten ránk bízott. And then reframe your thinking, renew your thinking. És meg kell újítanunk a gondolkodásunkat. Through scripture reading, prayer, and worship. Azzal, hogy imádkozunk, Isten dicsérjük és Bibliát olvasunk. Over the last month or so, God has been leading me down some paths as I've been trying to make some changes in my life. Isten sokféle módon tett dolgokat az életemben. And listening more closely to His voice. És figyeltem a hangjára. And I've been amazed at how God has begun working out things for me. És csak csodálkozva néztem, hogy Isten mi mindent készített az életemben, mi mindent tett meg. Simply because I said, okay, God. Egyszerűen azért, mert azt mondtam neki, igen, ahogy akarod Istenem. I'll give up. Feladom, odadom neked. I'm ready to do what you asked me to do. Kész vagyok arra, hogy megtegyem azt, amit kérsz tőlem. And you will be amazed too. És csak csodálkozni fogsz. So, take risks and do it now. Vállald fel a kockázatot, és kezd el most. So the question I want to leave with you this morning. A kérdés, amit ma szeretném, hogy hazavinnétek. What is in your hand? Mi van a kezedben? And what are you going to do about it? És mit fogsz tenni Istenért? And it's a question for me as well. És ez az én kérdésem is. God has challenged me as I was preparing for this to ask Him for more. Isten arra készít engem, hogy újra és újra kérdezzem meg őt ezzel kapcsolatban. Ask for opportunities, help me to see opportunities around me more. Hogy lássam meg a lehetőségeket az életben. To not get too busy. Hogy ne legyek túlságosan elfoglalt. To not be so concerned about keeping a schedule.
Vagy ne legyek annyira oda az időbeosztásomra, amit előre megírtam, that I walk past someone in need, és közben elmegyek valaki mellett, aki valamilyen szükségben szenved. or I don't stop to pray for Vagy somebody in need, egyszerűen abba hagyom azt, hogy valakiért imádkozzak. or I don't let my light shine in whatever way God wants me to do. És Isten azt szeretné, hogy Isten az ő fényét mutassam föl. We all have a task. Mindannyiunknak van valami feladata. We all have something we can do. Mindannyiunknak van valami, amit Isten tőlünk vár. So, let's do it. Kezdjük el. And may God help us, És legyen Isten ebben a segítségünkre. and He will. És ő meg fogja ezt tenni. Shall we pray the Lord's Prayer together? Most elmondjuk a mi atyánkot.